Jó napot, megkasztam a csakapikat. Csokapik, cunci bunci, ropogos, csupa csoki. Azt nem lesz jobb és finomabb. Hú, megjön Csapika és Béla szupcsi. Hey, ki a fasz ette meg a cuki csokapikomat? Hey, Csabika, nincs valami mókusos ötleted? Nem vagyok mókus, és tudod mit? Anyád a mókus, Terry Black. Nem is igaz, hogy Terry Black vagyok, jó? Szőrös mókus fiú, Nem vagyok mókus, ti kis kancsó. Eközben a mókustól távol. Nem vagyok mókus. Mi volt ez? Aztán csak dolgozik a bab. Kurva anyátok! Kurva anyátok, büdös haltettes taspán ördögök! Ez itt az Optesco TT kupő. Jó napot, hölgyem! Jogosítványforgalmit kérek! Ha! Mókus tábornok! A morék lopják a csokapikot! Ha! Mókuskám! Vigyázz! Futás! Jön a letka! Valaki göreső! Nem akarok űrutazást! Csokolom! Itt az ország a letkája! Eközben süttyő, a csokis. És ellopták az Audi TT kupémat, hogy benne volt a csokapik. És ez a te hibád, Mókus Csaba és rohadt nyúl Béla. És ráadásul nem néztétek a reggeli számsort Borossal és Bocskorra, ezért büntit érdemeltek. Pedig itt van nálam a helyes számsor, de soha nem fogtok a soproni kupakokkal csokapikot nyerni, hogy én is nyertem a tavalyi volton. Van megint csúnya vagyok, rohadt tetves opek!